Hello, kedves barátom, szép napot kívánok mindenkinek! Ez az első része egy olyan sorozatnak, ahol interjút fogok csinálni Angliában élő emberekkel, vagy pedig angol emberekkel. That's what I said. Ez a férfi itt mellettem, képzeljétek el, az ő neve Labros. Labros, oké. Labros from Greece, from Greece. Okay. Szóval, ő itt egy sofőr, az én cégemnél dolgozik csak Southamptonban, és most együtt utaztunk 4-5 órát, hozom itt föl ide Felixtóba, görög származású, és egy pár kérdést fogok tőle kérdezni angolul, és utána ezt mind lefordítom nektek. Okay, Labros, I told them who you are. You know, you are the driver. We are coming from Newmarket now. From Southampton. We were traveling, 4 hours together, and I am making some questions for you because you are really interesting. Never had any, Greece friends, something like that. What I said, and I would like to ask you. But first I translate this English to Hungarian, okay? But I would like to ask you, just if you would say some words about yourself, when did you come to the UK, how you live, how is the work, how long you are here, and something like that. Okay. In Greek or in English? In English. But hold on, I translate it first to Hungarians, let them understand. Na, most azt kérdeztem tőle, hogy ugye beszélje magáról egy pár szót, hogy mikor érkezett ide Angliába, hogy él itt, mivel foglalkozik, etc. Okay. I have come to England before 8 years. I'm coming for better life for my children, not for me. For me it's rubbish, because the life there is not like Greek. In Greece we celebrate every day. We're working for a life. Okay. To enjoy everything. We don't took the money behind. Yeah, of course, I understand. Okay, I see. Oké, figyeljetek, azt mondja, hogy 8 évvel ezelőtt érkezett ide. 8 years ago, you said? 8 years ago. Azt mondja, hogy 8 évvel ezelőtt érkezett ide, és azt mondja, hogy ő a családjáé van itt, a gyerekének a jövőjé. Azt mondja, hogy nem nagyon élvező, neki nem a legjobb itt élni, ugye? Hát úgy, ahogy én is vagyok itt, de a gyerekei jövőjét nézi. Azt mondja, hogy nem ugyanolyan az élet itt, ugye, mint Görögországban. Görögországban élvezik az életet, nem stokizzák be a pénzt, hanem a mindennapi életnek élnek, és élvezik az életet. Csak ugye azt nézi, hogy ugye a görög gazdaság is úgy van, mint ahogy a magyar, ezt már csak én teszem hozzá, és ugye a gyerekei jövőjé van itt. Okay, and you are here with your family? Yeah, with my family. Okay, tehát itt van a családjával. Many children? Two children, one son, one daughter. 2 gyereke van, egy lánya, egy fia. And the wife, of course? Yeah, my wife. And they are here all together, you are here all together? Yeah, all together. 8 years, you arrived? Yeah, my wife together. is coming from first, and after 6 months I'm coming. Tehát a felesége jött először, utána ő 6 hónap múlva követte őt. Okay, and how long are you working with DRS, this company? 2 years and half, I thought. Okay, azt kérdeztem, hogy mióta dolgozik ezzel a céggel, ez a DRS, ahol most vagyunk, azt mondja, 2,5 éve dolgozik itt. Do you like it? Comme ça. Értitek? Comme ça. Így is, úgy is. Hát mint ahogy én vagyok. Érted? Okay. And now I would like to ask you to speak. I just ask you what about, in Greece, because that's the most important and interesting, the accent. Okay? Na, most azt mondtam neki, hogy szeretném őt hallani, ugye, mert azért csinálom ezt az interjút, hogy görögül beszéljen nekünk, mert egy igazi, autentikus görögöt hallatok most beszélni, és fogok tőle kérdezni érdekes dolgokat. Okay? First of all, I would like to hear the alphabet. But hold on. But don't say it as you normally say so quick. Just try to, normal, a bit slower, and slower, and they can understand. But hold on, first I translate it. Okay, tehát most megkérdeztem őt, hogy mondja el a görög ABC-t. If you don't know exactly, doesn't matter. Just the sound if you miss some letters. Okay, and listen it. This is the Greek alphabet, the görög ABC. 24 grams. 24. 24 letters. Okay, 24 betűből áll a görög ABC, és akkor most ezt hallhatjátok tőle, egy eredeti, igazi görögtől. Let's do it. Alfa, Beta, Gamma, Delta, Epsilon, Zeta, Eta, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mi, Ni, Xi, and Omega.
Oh. Omega. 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 Oh, beautiful, beautiful. Okay, thanks very much. Okay, now, I don't know, maybe just numbers. What would you say? Just 10, you know, from 1 to 10. 1 to 10 is like the Italian one. Oh. 1, 2, 3. No, but okay, but it's for the Hungarians, it's interesting to hear because even I never heard that. And Oké, most megkértem őt, hogy mondja el a számokat 1-től 10-ig. Azt mondja, hogy nagyon-nagyon hasonló az olaszhoz. És most ezt hallhatjátok tőle rendesen, még én sem, nekem nagyon-nagyon érdekes a görög nyelv, ugye? Mert sose hallottam igazi görögöt beszélni, tehát most hallhatjátok a számokat 1-től 10-ig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The difference is after 11 is 11. 11, aha. Yeah. And you start to 12 use... is 12, 12. Aha. 13. You just repeat the... You just repeat the... 1 and 4, 1. Yeah. Just 11 is... Because the deca, Yeah. we say decagram, Deca, you know, that deca. means 10. 10. Tehát a deka, ugye a deka, amit mondott, hogy a deka az a 10, And ugye azt 20 mi... is How do you say the 1000? Kilo? 100. Ekato? Aha, because that means kilo. You know, normally the kilo means 1000 or 1000. 1000 is here. Hia, like a kilo. Aha, Hia. aha, okay. And then we were talking about, tehát beszéltünk ezelőtt nagyon sok mindenről, ugye a görög kultúráról, meg minden. And where are you about from in your country? You said the name of the town? My town is Grevena. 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 Tehát ő Grevenából való, Görögországból. Is it beside Thessaloniki? How did you say that? El Thessaloniki? Or how does... Thessaloniki. It's it's Tehát if you put T and H, make the. Aha. But what does it mean that, you know, what you say before the Thessaloniki? Or this is only one word? Yeah. Or this is one word? Or just yeah. to pronounce it in your language? Yeah. Because in Hungarian we say Thessaloniki. Yeah. Little bit. We call it Salonika. Salonika. Aha, in Greek. Na oké, tehát ő Szaloniki mellől való. How far is your town, you said? 100 kilometer maybe? Or It's 80? 180. 180? Yeah. Oh, it's 180 kilométerre van Thessaloniki mellől. Okay. And what about we could talk? About the food. Yeah. What is your favorite food in your country? Hold on, but I translate. Okay, most beszélünk a kajáról, hogy mi a kedvenc étele neki Görögországban. In English? In English, yes. My favorite food in my town, because we live in the mountains, is the lamb. But lamb, when it's after 1 year old, we call it... After one? Not before? Yeah, not when they eat milk. You know, when they separate from the mother. Okay, hold on, let me translate. Okay. Hát a kedvenc étele a lamb, a bárány, 1 éves el kell, hogy múljon, amikor már elválasszák tehát az anyjától. Okay, and how do you make it? Hogyan készítitek el? We do it on charcoal. Charcoal, tehát mi az a faszénen csinálják, tehát a grill. But you said, you know, underground or something, you said that before. We do the goat. The goat, okay. Goat, that's very old. But tell me about that, okay. That is a goat what you put under the ground? Yeah, the goat. You put okay. it on the ground. Tehát csinálnak olyan kaját, goat, az kecske, hogy berakják a föld alá a kecskét. Okay, how? You have a hole or you have a dish hole, inside? Or only a hole? Only big hole on the ground. Okay, tehát ástak egy nagy lukat a földbe. We put woods. Telerakják fával. Put a fire on the wood. Fire, okay, elégetik, égetik. To burn it all. Okay, teljesen leégetik, úgy, hogy parázs legyen csak. After drop ground over the charcoal to cover it. You put soil, sand or soil, okay. Tehát leégetik a fát, megszórják homokkal, vagy földdel, ugye, teljesen minden how much you put in it? 10 centimeter maybe? Like or just a little bit? Just not to burn it? Not burning. Okay, tehát betakarják egy kicsit, ugye ne égesse meg a húst. And how do you prepare the goat? You do anything before it with the goat? Tehát csinálsz valamit a goat-tal előtte? The first is when you cut the neck of the goat, you need to leave it 1 day
the blood out. Yeah, out. Aha, jó, tehát amikor levágják a 1 week is better if you leave it 1 week on the, not on the fridge for 1 week. for the fridge. Aha. Yeah. Because I wanted to ask how can you leave it, you know, because your country is really On the hot. fridge. On the Aha, fridge. oké. Tehát elvágják a nyakát, föllógatják, First day hogy a vér kifolyjon, minimum 1 napot kell hagyni, vagy azt mondja, hogy 1 hetet a legjobb, hogyha fridge, tehát hűtőbe rakjátok be. Oké, after that, any seasoning, anything you do with it? Tehát csinálsz vele valamit utána? Only salt and black pepper. But before you put into the hole? Yeah, you put it inside. Or you put inside? All. You Aha, know, black pepper and salt. yeah. Oké, tehát, but okay, what about the skin, you said? Skin is on? The skin. When you remove the skin of the goat, You remove keep the- it, You keep it, aha. and after, when it's ready to put it inside, you put the meat inside on the skin, And close it, Oh, aha. and put it inside, and But you take off the skin, and Yeah. then you season the meat, and then you put back the skin Yeah, and so. yeah. Oké. Tehát azt csinálják, lenyúzzák a kecskét, sóval, borssal megízesítik, utána visszateszik bele a bőrébe, összevarják, ugye, hogy a ízek meg a szaftosság benn maradjon, and then you put it to the ground. If you don't want to do with the skin, you can use the, you know, the Artificial something. pepper, aluminum, Aluminium, Yeah. aluminium foil. but and But first, it's not traditional. first you need to baking paper, Yeah, not to burn close it, I and after understand. aluminum, Aha. and after put it. Oké. Tehát, hogyha úgy is csinálják, hogyha valaki nem teszi rá a skint, a bőrét, a lenyúzott bőrét, akkor először papírral betekerik, ugye ízesítés után betekerik a kecskét papírral, és utána pedig alumíniummal. Ugye a papír az azért kell, baking papír az a sütőpapír magyarul, hogy azért, hogy ne égjen meg, ugye az alumínium meg ugye, hogy a tűz ne érje. Oké, and then you put down to the... Yeah, And you cover with anything? cover it With what? with the ground With soil, with sand or something? and some stones. Aha. Oké, tehát berakják, Yeah, visszarakják be a gödörbe, visszatemetik homokkal, ugye alatta van a rengeteg parázs, ugye, amit már átmelegített ugye az alatta lévő homokot. Cover it, and on the top, how much you put on the top? You know, when it's 10 centimeter? Or you fill up the hole absolutely full? No. Just You cover, need just cover. Uh-huh. Yeah, that's 20 centimeters. Uh-huh. The most important is don't leave stones close to the fire because the stone's going to explode. Uh-huh. If you, Oh, you know, really? when they going very hot, And the they can stones- damage the aluminium or the something. aluminum, maybe you're gonna make you Aha. injury. You Oh. know. It's, Ez érdekes, látod. Tehát azt mondja, hogy betakarják homokkal, raknak bele köveket is, ugye, de azt mondja, a követ nem szabad közel rakni a tűzhöz, vagyis a paráshoz, mert fölmelegszik, a kő szétpattan, és azt mondja, hogy még komoly sérüléseket is tud okozni, tehát a kő annyira szétbír robbanni, ugye, tehát kilukassza a papírt, vagy a bőrt, vagy az alumíniumfóliát, vagy pedig ugye benned is tud, tehát erre vigyázni kell. Okay, and then you leave it for next day. Next day, like 24 hours, at least. No, 24 hours, it's a lot. 12-15 hours. 12-15 hours, Yeah. Oké. Tehát így vagy le van takarva, és akkor azt mondja, hogy 12-15 órát hagyják bent, ugye. This is a very long procedure, very slow procedure. Like, Yes, that's the main thing. That's the point of the whole thing. To do it very, very slowly and to keep the warm slowly, inside. and sometimes, if the goat is male, it's not very No. fat. You Aha, don't have fat inside, right. so you need to To add more some fat. oil, Olive oil. Aha, olive for oil. the meal. Yeah, you know, just massage. Massage a with little oil. bit. Aha. And To get you can soften put it. some tomatoes on the stomach Aha. to have juice because you know Right. you don't like the meat is going Dry, very it's too dry. Yeah. Oké, szóval azt mondja, hogyha fiú hogyha hím kecske van, akkor annak nem olyan zsíros tehát a teste, akkor azt beszokták kenni olívaolajjal, ugye, hogy ne száradjon annyira ki, meg raknak bele paradicsomot még így belőle, hogy föl van, azzal puhítják meg. Okay, and then after the like 15 hours,
Okay, of course you take off the sons. The bones is separate. So Already you can see the bones is. Absolutely, it's melt. Yeah, it's Yeah, like a butter. And you can taste the real taste of the meat. Okay, és akkor azt mondja, hogy tehát amikor kiveszitek már, amikor kiveszed, okay, you take the whole to the tray or to the table you put somewhere. You clean the sound lighting first and open it. When you open this, everything is clear. And it's enough for a whole family or for the whole friends. Independent how big hungry it is. Na oké. Tehát kiveszik, és azt mondja, hogy előtte csak borssal és sóval ízesítették. És az a lényeg, amikor kinyitják a alumínium fóliából, akkor már látszanak a csontok, ugye, mert annyira omlós, ez 15 órán keresztül, hogy annyira omlós lett a hús, hogy már kilátszanak a csontok, és így kibírod belőle húzni. Ugye el tudjátok képzelni, hogy 15 órán keresztül sült lent a gödörbe. És azt mondja, hogy azért ízesítik csak sóval meg borssal, hogy a húsnak lehessen érezni az ízét. Érted? Okay. And then you feel the taste. You taste like just original taste of the meat. Yeah, the meat is independent where they come the meat, In my town, it's local, I think. Yeah, it's local, and after May, the animals starting eating flowers, same. All the local stuff is coming to the and makes the flavor. Oké, tehát ugye kérdeztem, hogy milyen íze van a húsnak, és mondja, hogy ugye náluk, meg hogy honnan van a kecske, azt mondja, hogy május után ugye, hogy kezdenek nyílni a növények, mindenféle virágokat, ugye, because the goat eats everything anyway. No? It's everything. The goat for me is the best. The best. Yeah. I like as well. The lamb is only for barbecue and, for ribs. Aha. Nothing else. Oké, tehát ő neki a kecske a kedvence, a bárány az inkább a bordái, nem tudom, hogy mondják, a ribs, itt angolul úgy mondják a ribs, amikor a bordán van együtt nem tudom, hogy mondjuk magyarul, most hirtelen, bocsássatok meg. Na mindegy, ő azt nem annyira szereti, tehát a kecske a kedvenc étele. És ugye, mint tudjuk, a kecske megeszik mindent, azért ez finom a húsa, mert ugye májusban elkezdenek nőni a mindenféle virágok, és akkor megesznek mindent, és ugye hát a húsba mi kerül bele? Hát azok a tápanyagok, azok az összetevők kerülnek bele a húsba, az ízanyagba is, amiket megevett az állat. And then in Greece, how do you think you keep the tradition? Your parents or your relatives who is still living in Greece, how they keep the tradition, the traditional food, or they became like a McDonald's, eater, or the young generation is going to the McDonald's? Generation. But hold on, csak azt kérdeztem tőle, hogy mit gondol arról, hogy a új generáció, vagy az ő generációja, vagy a szülei tartják-e még a tradíciót, milyen százalékban tartják, vagy pedig, hogy az új generáció már megy a McDonald'sokba, a gyorséttermekbe, ilyenekbe. Okay. Yeah. So the new generation. The new generation and after 2000 born is going to McDonald's. Going to McDonald's. In my age, after the bouzoukia, the night. Yeah. Oh, yes. We going to eat in the morning soup. The soup. Soup, but the best soup we say patsa. It's from cow head. We boil it. Lot of hours. Okay, I translate it. Tehát a kedvence reggel esznek, pacának hívják, azt mondja, a marhának a fejéből csinálják, and the oxtail as well, you said before, yeah. És akkor a farkából a marhának, a ökörnek a farkából. Igazából ez szerintem olyan lehet, mint nálunk a kocsonya, de valami, but you eat like a soup. You don't pull it down. Pork head or pork legs, pork stomach, independent. For me the best is the cow. Head. Okay. Tehát többféle dologból lehet csinálni, ugye az a lényeg, hogy zsíros legyen, neki a kedvence a fejrész, meg beszéltünk előtte, mondta, hogy a farokrész, és akkor ez ilyen zselatinos-szerű valami lesz, ugye olyan, mint ebből igazából kocsonya lesz, but when you eat it, it's still hot. Yeah. And then, but after that, it became like a gel, what we were talking about. You put it on the fridge. But when it's fresh, it's you eat it like a soup. Yeah. You add anything, fresh. Any flavors? You said garlic. Garlic, hot pepper. Hot pepper, garlic, And salt. Bay leaves, vinegar. No.
It's Vinegar as well. Yeah, But vinegar. for the soup or for the whole thing? On the soup, when we boil the head 6-7 hours. Oké, na elmondom, figyelj, tehát főzik a fejet, a marhának a fejét 6-7 órán keresztül, garlic, you add garlic. Garlic, pepper, black pepper. Oké, tehát fokhagymát And salt. adnak hozzá, sót, bors, meg talán babérlevél, bay leaves sometimes, no? Bay leaves. You add bay leaves. Bay leaves. Bay leaves. You don't know the bay leaves? What is? What's up there? See that? Bay leaves, over there. If you see it on the left. Daphne. I don't Daphne. know. No. Daphne. You use that? Daphne. Daphne is good to. We not, Daphne. We put it when we boil octopus. Aha, I know, When yeah. we boil octopus, we Oh put my gosh. Daphne We and could black talk, pepper. we could talk at least 10 hours in here. Yeah. At least 10 hours. But now we have to go. Yeah. 31 minutes. Okay. Lambrus. Magyaro. Magyaro. How to Magyaro. say in your language thank you? Ευχαριστώ πολύ. Efaristo. Ευχαριστώ. Efaristo. Πολύ is a lot of things. O polis. Efaristo o polis. Πολύ. Polis. Police is Yeah, yeah. Okay. Efaristo poli. πολύ. Okay. Χάρηκα πολύ που I'm glad to meet you. Okay. Χάρηκα που σε γνώρισα. Okay. And I hope to have again another trip. Who knows? Nobody knows. Okay. Because We became we're different. I feel we became a friends. Yeah. But now like Me. okay. And you allow me to share on the Facebook. Yeah, Can I put yeah. your name on it and everyone Μπορείς can να το see? βάλεις. Okay. Okay. Να δουν και οι φίλοι μου. They can see my friends. But they can see it, yeah. You allow that. Yeah, I just put your name, you know, I just... Yeah. Put my Okay, name. first interview, and after that I will do maybe interviews with more and more interesting people. Yeah, you don't Never know. Never know. This is the first. Oké, tehát megengedte nekem, hogy megosszam majd a Facebookon, megjelölöm őt rajta, az, hogy 1200 barátja van, elég érdekes lesz. Tehát itt beszéltünk görögül, ugye egy kicsikét beszéltem magyarul, beszéltünk angolul, úgyhogy de most sajnos mennünk kell. Very, very happy, very, very glad I met you, and all the best in the future, and thank you for the interview. You are my first You're interview guy. Really? Yeah. Okay guys, thanks very much. Mindenkinek legyen nagyon szép napja. Sziasztok, bye.